A Szovjetunió elleni hidegháború 50 évében a CIA volt az Egyesült Államok élharcosainak csapata. A CIA szíve és lelke a közkatonákban, a DO, vagyis a műveleti igazgatóság embereiben rejlett. Pajzsuk a titok volt, az álcázott akciók, fegyverük pedig a kémkedés. Úgy hívtuk, hogy a nagyvadászat, miközben rendkívül komoly élet-halál harc folyt a két szuperhatalom között. Bármikor megölhetnek. Veszélyes munka. De ha élve hazajössz, akkor azt mondhatod, hogy a legjobb feladat volt életedben. Azt mondtam, üzenem Abu Abbasnak, hogy üldözni fogom, és ha megtalálom, akkor megölöm. A CIA 1997-ben ünnepelte fennállásának 50. évfordulóját. Az Egyesült Államok titkos harcosai előjönnek a hidegről, hogy a kommunizmus elleni csatákról elmondják történeteiket. Ma az ügynökségnek egy új világrenddel kell szembenéznie, amely hemzseg a terroristáktól, ahol világméreteket öltött a szervezett bűnözés és az illegális drogkereskedelem. Szembe kell néznie a múlt hibáival, és meg kell találnia a jövőben elfoglalt szerepét. A világ két legősibb mestersége a prostitúció és a kémkedés. Mindkettő a bibliai korból ered, és évszázadok óta ugyanúgy művelik. Felmerülhet bárkiben is, hogy majd a 21. században mindez megváltozik csak azért, mert az amerikaiaknak nem tetszik. CIA, Amerika titkos harcosai, a testvéri szövetség. William Colby holttestét, aki az 1970-es években a CIA igazgatója volt, ma vetette partra a víz Maryland délkeleti részén. A rendőrség szóvivője elmondta, hogy Colby kenujával több mint egy héttel ezelőtt borulhatott a folyóba. Vannak, akik William Colby 1996 májusi temetési szertartását a CIA búcsú szertartásának tekintik. William Colby hírszerzőként szolgálta nemzetét, elsősorban a közszolgájának tekintette magát, főleg abban az időszakban, amit mindannyian a hidegháború éveiként ismerünk. Ők voltak a testvéri szövetség, az arc nélküli titkos atyafiság, akiket megbecsült az egész világ, de egyben rettegett tőle és gyalázta is. William Colby alapító tagja volt a CIA-nek. Megfelelt a legmagasabb elvárásoknak, és a legnagyobb tévedések idején volt a szervezet igazgatója. Katonapapnak vagy katonaszerzetesnek hívták. De én azt mondanám, hogy a kettő kombinációjából lesz a legtökéletesebb hírszerzőtiszt. Olyan, amelynek erős erkölcsi alapjai vannak, de a legkönyörtelenebb tud lenni, ha éppen arra van szükség. A titkos harcosoknak az egész világ hadszínteret jelentett. Ők voltak az ügynökség rejtélyességének és jó hírének védelmezői. Egy kis katonai különítmény, amely a leplezett szabotás, propaganda és felforgató akciókat végrehajtotta. Ők voltak a műveleti igazgatóság, vagyis a DO emberei. A CIA eszenciája és lelke a műveleti igazgatóság. Ez a CIA-nál a legkülönlegesebb terület. A DO maga a CIA. A DO nélkül a CIA olyan lenne, mint egy közönséges vállalat, semmi egyéb. A műveleti igazgatóságból lett a mindenkori elnök utolsó római százada. Mindig felsorakoznak mögötte, bármilyen pártból választották is meg. A titkos harcosok a hidegháború ideje alatt 9 elnököt szolgáltak. Manapság legitimitásuk elvesztette korábbi fényét, elhomályosult, de amikor megalakultak, ők voltak az Egyesült Államok legjobbjai és legokosabbjai. Az egész Pearl Harborral kezdődött. A meglepetésszerű támadás, amely az Egyesült Államokat belesodorta a II. Világháborúba, nem lett volna szabad, hogy váratlanul érje az országot. A haderő épp elég információval rendelkezett ahhoz, hogy tudhatta, a japánok hamarosan megérkeznek, de elmulasztotta a felkészülést. William Wadbill Donovant második világháborús hőst, a Wall Street-i ügyvédet maga Roosevelt elnök kérte fel arra, hogy a stratégiai szolgálatok irodáját, vagyis az USS-t vezesse. Donovan fő feladata az volt, hogy egy tető alá hozza az Egyesült Államok hírszerző szolgálatait. Hihetetlenül értett az emberekhez. Rendkívül talpra esett volt. Minden névre és minden helyszínre kristálytisztán emlékezett.
Amikor Roosevelt megbízta azzal, hogy szervezze meg a hivatalát, megkereste a legmagasabb pozícióban lévő egyetemi, banki, üzleti életben dolgozó embereket, vezető tudósokat, mérnököket. Meghívta őket Washingtonba, a patkányfogóba. Az OSS majd a CIA számos hivatalnoka került ki a Yale Egyetemről, amely a megalapozott kötelékek, a titkos társaságok, kis elitcsoportok világa volt, ami később a titkosszolgálati testvériség mintájává vált. A végzős csoportok fontos szerepet töltöttek be a Yale-en. A 700 végzősből körülbelül 90 került be ebbe az elitmagba olyanok, akik kiemelkedő képességűek voltak és bármit meg tudtak valósítani. Úgy is mondhatjuk, hogy erős, férfias kötődés volt köztük, és kiválóan ismerték egymást. Jack Northrop 1943-ban diplomázott a Yale-en, csak az ő évfolyamából 42-en szegődtek a titkos szolgálathoz. A benfentesek egyszerűen csak szociálnak nevezték az OSS-t. Az OSS körül csoportosult több előkelő keleti parti egyetemista, a J.P. Morgan fiai és hasonlók, mert az járt a fejükben, hogy ez valami nagyon érdekes munka lesz, ha a Donovan a főnök. Ha ő részt vesz valamiben, akkor megnyeri a háborút. Richard Helms a Williams College-ban diplomázott és kulcsszerepet játszott Donovan európai kémhálózatának, vagyis az OSS hírszerzés anyaggyűjtő osztályának megszervezésében. William Colby a Princetonon végzett és az OSS leplezett akciók osztályára került. Ledobtak egy ellenálló körzetbe, ahová fegyvereket és robbanóanyagokat kellett szállítani, titkosszolgálati információkat gyűjteni, kiképezni az újoncokat olyan új fegyverek használatára, amilyeneket azelőtt sohasem láttak. Amikor véget ért a második világháború, az Amerikai Egyesült Államok abban reménykedett, hogy győzelme bevezeti a béke új korszakát. Leszerelték a fegyveres erőket és feloszlatták az OSS-t. De Sztálin vörös hadserege megszállta Kelet-Európát, és a szovjet birodalom célba vette a világ összes kapitalista országát. Kialakult egy újabb totalitarista hatalom, ami ugyanazzal fenyegetett, amivel Hitler. Ugyanaz, amely ellen korábban kiálltunk, amiben szerepe volt a titkosszolgálatnak is. A régi ellenségekből új barátok lettek, amint a szabad világ szembe találta magát a kommunista fenyegetéssel. Reinhard Gehlen tábornok Hitler hírszerző főnöke volt a keleti fronton a Szovjetunió elleni harcban. Az amerikai titkosszolgálat együttműködött vele, majd megbízta és fizette őt, valamint korábbi csapatát, hogy a vasfüggöny mögött Amerika szeme és füle legyen. Hosszú idő után ez volt az első profán szövetség. Sosem szerettünk a nácikkal dolgozni, de szükségünk volt az információikra. Nagyon jó hírszerző módszereik voltak, és régóta figyelték a szovjet hadsereget. Embertölni se szeretünk, de ha valaki a tengerészgyalogságnál szolgál, nem tétovázik annyira, ha a japánokat meg kell ölnie ahhoz, hogy elfoglalhassa a szigetet. A világnak elege van a politikai fanatikusokból. A nemzet biztonsága lett az elsődleges szempont. 1947-ben Truman elnök aláírta azt a törvényt, amelynek kapcsán megszületett a CIA, a Központi Hírszerző Ügynökség. A CIA feladata az volt, hogy megvédje az Amerikai Egyesült Államok elnökét a szovjet fenyegetéstől. Ha a diplomáciai vagy katonai fellépés nem volt tanácsos, vagy lehetetlennek bizonyult, úgy az elnök titkos harcosaihoz fordulhatott. Az ő akciójuk nem csak az ellenség előtt volt rejtett, de még az Egyesült Államok választott tisztségviselői és polgárai előtt is. Ha egy titkos akciót lelepleztek, az elnök úgy tehetett, mint akinek tudomása sem volt róla. Ez a doktrína kapta a meggyőző tagadás elnevezést. A republikánusok főhadiszállásán hatalmas ovációval fogadták a megválasztott elnököt és a First Lady-t, a sugárzó Ike-ot és a tündöklő Mammy-t. Mikor Dwight Eisenhower hivatalba lépett, külpolitikai vezetőnek két testvért vett maga mellé azzal a feladattal, hogy megállítsák a kommunizmus terjedését. John Foster Dulles-t, a Wall Street egyik vezető brókerét nevezte ki külügyminiszternek, Allen Dulles pedig, aki lelkesedett a leplezett akciókért, az ő titokban tevékenykedő ikerpárja lett a CIA élén. Allen imádta a nagyvadászatot. Hihetetlen gyakorlata volt ebben a munkában, mivel a háború alatt a svájci OSS iroda vezetőjeként ténykedett. Emellett hatalmas lelkesedése és bája is volt.
Valamikor úgy nevezték, hogy a nagy fehér ügynök. Hivatalba lépése után néhány hónappal az Eisenhower Dulles leplezett akciók programja kezdte meghozni gyümölcsét. Mossadik miniszterelnök hivatala most csupán egy romhalmaz. Amikor 1953-ban Irán miniszterelnöke azzal fenyegetőzött, hogy államosítja a brit-amerikai olajérdekeltségeket, a CIA akcióba lépett. Néhány ügynök felbérelte a helyi bűnszövetkezeteket, hogy a kormány ellen tüntessenek. Mossadik elbukott. Az amerikai barát Shah visszakerült a hatalomba. A testvériség levezényelte első puccsát. A Shah, akit Rómába száműztek, most hazatér. Az iráni olaj talán újra folydogálhat a nyugat felé. Egy évvel később Guatemalában nem az olaj, hanem a banán okozott hasonló problémát. A nép által megválasztott baloldali kormány azzal fenyegetőzött, hogy államosítja a földterületeket és a parasztoknak adja azokat. Az America's United Fruit Companyhez tartozott az ültetvény. A Dulles testvérek kommunista fenyegetés szeleit vélték észlelni a déli határ mentén. Nem volt egyéb, mint üzlet. Semmi köze nem volt a kommunizmushoz. A kormány rá akarta tenni a kezét egy olyan földterületre, amely a United Fruit Companyhez tartozott, és jogok volt hozzá. Philip Röttinger az ügynökség egyik embere volt. A CIA álcázott régi amerikai repülőgépeket vetett be, amelyek úgy néztek ki, mint a guatemalai lázadók gépei. Félrevezető rádióriportokat kezdtek sugározni, azt a látszatot keltve, mintha az országban tömeges felkelés tört volna ki. Különböző állomások közvetítették az adásokat, és olyan jelentéseket adtak le, mint például: ezredes, vezesse a csapatait ebbe és ebbe az irányba, ezredes, csinálja ezt, ezredes, csinálja azt. Persze szó sem volt semmiféle ezredesről. Úgy hangzott az egész, mintha reguláris hadsereg mozgásai lettek volna. Elég vad dolog volt. Azt gondoltam, hogy ez nem fog bejönni, és mégis sikerült. Támadás kezdődött Fidel Castro diktatúrája ellen. A testvéri szövetség Allen Dulles vezetésével akcióba lépett, de a nagyvadászat 1961-ben a kubai disznóöbölben megfeneklett. A CIA kiképzett egy kubai emigránsokból álló csoportot, hogy támadják meg a szigetet abban a reményben, hogy ezzel megindítanak egy felkelést, amely Fidel Castro bukásához vezet. A rosszul álcázott hadművelet katasztrófába fulladt. John F. Kennedynek most nem volt lehetősége arra, hogy a meggyőző tagadás eszközéhez nyúljon. Ahogy az elején is már megmondtam, az akció elhibázott volt, és a felelősség a Fehérházat terheli. Kennedy majd szétrobbant a dühtől, és zárt ajtók mögött kijelentette, legszívesebben 1000 darabra zúzná a CIA-t. Néhány hónappal később menesztette Allen Dulles-t, a férfit, aki foltot ejtett a CIA becsületén, megszégyenítették. A testvéri szövetség többé nem volt láthatatlan és legyőzhetetlen. Mostantól erről a helyről hadd legyen kimondva minden szó, hadd tudja meg minden barát és ellenség, hogy a fáklyát átadtuk az amerikaiak következő generációjának. A John F. Kennedy elnökségét hirdető harsonaszó hatással volt az egyetemisták újabb generációjára. Abban az időben borzasztóan hittünk az elnöki intézmény rendszerében. Majdnem minden kollégiumban voltak olyan tanárok és professzorok, akiket a CIA kiszúrt magának, hogy a békehadtestbe vagy más külföldi szolgálatra beszervezze. Így aztán volt egy Egyesült Amerikánk, amelyet bizonyos szempontból egységes cél vezérelt. Azt láttam magam körül, hogy az amerikaiakat egyre jobban érdekelte a kormány külföldi incidensekben vállalt szerepe. És ez valóban ilyen naív és egyszerű volt, ahogy mondom. Sosem felejtem el azt az érzést, ami a hatalmába kerített. Olyan volt, mintha csak a legjobb és legokosabb, megfelelő politikai kapcsolatokkal rendelkező keleti parti elit egyetemen végzettek léphették volna át azt az ajtót. És az igazat megvalva borzasztó büszke voltam magamra, hogy ott lehettem. Úgy tekintettem az ügynökségre, mint valami felnőtt cserkész szövetségre, akik a fiatal, aktív férfiakat keresik, hogy végrehajtassák velük a katonai jellegű hadműveleteket. Kennedy az Egyesült Államok fiatal katonai főparancsnoka, egyben James Bond leghíresebb rajongója is volt, és bár a disznóöbölbeli akcióval csúnyán megégette magát, még mindig nagyon izgatták a leplezett akciók. Kennedy szimpatizált az ellenlázadásos hadviselés lehetőségével. Ezzel az új típusú hadviselési formával, amelynek lényege a titkos harcosok bevetése volt az akcióban.
Ha Laosz elveszti függetlenségét, akkor egész Dél-Kelet-Ázsia biztonsága veszélybe kerül. Amikor Dél-Kelet-Ázsia országai kezdtek megszabadulni a gyarmatosító hatalmak nyomása alól, az Egyesült Államok kormánya azon aggódott, hogy kommunista befolyás alá kerülnek. 1961-ben kommunista lázadás ütötte fel a fejét az amerikaiak által támogatott laoszi kormány ellen. Kennedy utasította a CIA-t, hogy szorítsák vissza őket. A titkos harcosok felmentek a hegyekbe, hogy kiképezzék a Hmong törzs tagjait. Őket akarták bevetni a szovjetek által támogatott gerillák a Pathet Lao ellen. Az egyik első ottani emberük Tony Po volt. Ez az iszákos haditengerész veterán megjárta Iwo Jimát és Koreát, valamint részt vett a dalai láma kimentésében a kommunista Kínából. Egyesek szerint róla mintázták Kurz kapitány figuráját, akit Marlon Brando alakított az Apokalipszis most című filmben. És a lugas árnyékában ült egy burmai lány. Nézte a tengert kelet felé, és tudom, hogy rám gondolt. A pálmafákkal játszott a szél. A templomban valaki sírt, és így tovább. Azok, akik Laoszba tartottak, leginkább Tonyval szerettek volna dolgozni, olyan nagy híre volt. Én egy kicsit tartottam tőle, mert a valóságban még ennél is keményebb volt. Én voltam az új fiú a csapatban, ő pedig a hatalmas, erős, agresszív személyiség, aki irgalmatlanul sokat követett azoktól, akik neki dolgoztak. Emlékszel arra, amikor először jöttem, amikor leszálltam arról a repülőről, te felkaptál és visszahajtottál a gépre? Tényleg ezt csinálta? Tényleg? Na, hogy ezt csinálta? George Canning miután kikerült a kollégiumból, valami izgalmasra vágyott, ezért belépett a CIA-ba. Hallott Tony Póról, és az ő protezsáltja lett. Colin Thompson idealista Yale diák volt, aki szintén a laoszi titkos háború elkötelezettjévé vált. Akkoriban számomra ez sokkal érdekesebbnek tűnt, mint valami város utcán sétálgatni. Elmentem Laoszba, beszálltam az Air America repülőgépébe, ami felszállt és a hegyek fölött körözött. Vártuk, hogy elvonuljanak a felhők és leszállhassunk Longchengnél, ami akkoriban rendkívül elmaradott hely volt. A Tony egy ejtőernyővászonból készült sátorban lakott, és ez nagyon izgalmasnak tűnt. A háborús utánpótlást az Air Amerikán keresztül saját álcázott gépeikkel bonyolították. Az álutas szállító gépeket XGI-ok, vagyis kiszolgált katonák és helikopterpilóták működtették. Számos Air Amerika pilótának Laosz jelentette élete legmeghatározóbb élményét. 30 évvel később még mindig rendszeresen összejárnak, hogy hőstetteikre emlékezzenek. Az a repülő csészehaj úgy ment, hogy talán még a vadászgépek se vették észre. Missziós repülés a Christians in Action, vagyis a keresztény akcióban nevében, ami a CIA-t jelentette. Azt mondta nekem, te ezek meg fognak ölni, mire én azt feleltem. Tony Pót senki sem fogja megölni. Tony Po emlékezteti őket hőstetteikre, ő az élő legenda. Ha elmesélném, miket csináltam ott, azt mondaná, hogy hazudok, mert az képtelenség. A legnagyszerűbb gyilkos akciókban vettem részt. Na nem. De így is lehetett volna, mivel nem vagyok túlzottan hagyománytisztelő. Állandóan azt kérdezték tőle, Tony, hogy ölhettél meg ennyi embert? És Tony erre általában azt válaszolta, ha nem bíztok meg bennem, nyugodtan küldjetek haza. Egyszer egy pasas azt kérdezte, Tony, ma hány embert öltél meg? A srác a rádión szólt éjszaka, mert valahol a gépfegyvereseknél szolgált. Azt feleltem, 8 pár fül lóg az övemen, na ehhez mit szólsz? Erre ő azt mondta, na jó, akkor látni szeretném. Az ország másik részéből Tonytól érkezett Charlie Whitneynek egy teljesen sima barna boríték. Véletlenül épp az irodájában voltam, amikor kinyitotta. Egy tucatnyi fül esett ki belőle. Visszatekintve arra, amit csinálunk, ha újra kellene kezdenem az egészet, ugyanezt tenném. Akkoriban rengeteget ugrottam sisak nélkül. Talán emiatt vagyok most ilyen ütődött.
Bill Lyer tőzsgyökeres texasi, aki azóta is Tájföldön él, a CIA kulcsstratégája volt Laosban. Többek között Lyer volt az, aki kiképezte a hmongokat a kommunista gerillák elleni harcra. Kiválasztotta Wang Po-t, egy helyi vezetőt, hogy a CIA megbízásából a hadseregét vezesse, amelynek létszáma később elérte a 30 000 főt. Amikor összeállt az első 300 fős csapat, megkértük Wang Po-t, hogy válasszon ki egy helyszínt, amit nehéz megközelíteni, és elég messze van ahhoz, hogy legyen időnk a 300 fő részére fegyvert ledobni, és az embereket kiképezni a harcra. Azt kérdeztem tőle, mennyi időbe telik, hogy a kommunisták megközelítsék ezt a helyet. Mivel ha elkezdjük a szállítást, azonnal tudni fogják, hogy ott vagyunk. Azt válaszolta, körülbelül 3 nap. Rendben, akkor 3 nap alatt felkészítjük őket. Már korán megmutatkoztak a laoszi győzelem jelei, de 1965-ben az Egyesült Államok elhatározta, hogy más katonai stratégiát alkalmaz Dél-Kelet-Ázsiában. Kennedy titkos harcosait háttérbe szorították Johnson B-52-esei és a tengerészgyalogosok. Bill Lyer hamar felismerte, hogy hová vezetnek az események, és 68-ban elhagyta Laoszt. Az én specialitásom a tiszta gerilla hadviselés volt, de a történések egészen más irányt vettek. Úgy éreztem, hogy ezt valaki legalább olyan jó el tudja majd végezni, mint én. Talán jobban tettem, hogy eljöttem onnan, mert nem szívesen csináltam volna olyasmit, amiben nem hittem. Laosban számos CIA tagot megdöbbentett, hogy a gerilla akciók sikereit mennyire nem vették figyelembe az Egyesült Államokban. Ahogy az egész kezdett homályba veszni, mögötte 80 000 halott hmong szövetséges és egy tönkretett ősi kultúra maradt. Rendkívül depresszív volt az egész. Ha csak katonai jellegű akciókat folytatják, akkor az sokkal kevesebb emberáldozatot követelt volna. Más szavakkal, kevesebből megúszhattuk volna. Mindenki azt mondja, hogy elvesztettük a vietnámi háborút. Ez baromság. A politikusok vesztették el. A testvéri szervezet titkos laoszi háborúja egy sokkal nyíltabb háborúba torkollott. Minden szem a szomszédos Vietnámra szegeződött. William Colbyt, aki a CIA titkos laoszi akcióit vezette, 1967-ben Saigonba vezényelték. Egy leplezett akciót készített elő, amellyel a dél-vietnámi vidékek kommunistáit kellett megsemmisíteni. Ez lett a CIA történetének egyik leghírhedettebb akciósorozata. Én vezettem az úgynevezett pacifikációs, vagyis béketeremtő programot, ami abból állt, hogy segítettük az embereket abban, hogy a helyi erők támogatásával megvédhessék önmagukat. Az én felelősségem volt az is, hogy 500 000 fegyvert juttassak el a vietnámi falvak lakosainak. Ralph McGehee-nek, a veterán CIA ügynöknek, akit a Phoenix programba osztottak be, súlyos kétségei merültek fel a programmal kapcsolatban. A Phoenix program azon a feltételezésen alapult, hogy Vietnámban a kommunista megmozdulásokat a gerillák vezetik, akik terrorizálják a lakosságot, arra kényszerítve őket, hogy együttműködjenek velük, holott a falusiak elkötelezett kommunisták voltak, akik bármikor készek voltak feláldozni életüket az amerikaiak elleni harcban. Szóval olyan harcot vívtunk Vietnámban, aminek semmi köze sem volt a realitásokhoz. Több ezer ártatlan ember esett el az akcióban, amely egyre inkább irányíthatatlanná vált. A Phoenix program valóságos rémálom volt. Embereket tartóztattak le, vallattak, kínoztak. A Phoenix csoportokat azért vetették be, hogy gyilkolják vagy elkapják a kommunista megmozdulások vezetőit. Ászokat hagyva maguk után a Phoenix csoportok körülbelül 40 000 vietnámit gyilkoltak meg. McGehee számára ez a háború személyes meghasonlást is okozott. Hittem abban a nagyszerű szervezetben, amelynek tagja lettem. És hittem az országban, amelyre olyan büszke voltam. Minden megmozdulásukban bíztam, aztán hirtelen az egész összeomlott. Egyik nap ültem a villámban, martinit ittam, és visszaemlékeztem. Édes Istenem! Odavágtam a poharamat a falhoz, darabokra tört, majd az emeleten lévő puskámra gondoltam, és arra, hogy megölöm magam.
Ralph McGehee végül kilépett a CIA-ből, és szókimondó kritikusává vált. ...1968-ra a vietnámi háború két táborra osztotta Amerikát. Ezzel egy időben a CIA testvéri szövetségének, melynek megkérdőjelezhetetlen szerepe kezdett világossá válni, a szívét, lelkét is összetörte. A 60-as és 70-es években Latin-Amerika darabjaira hullott. A CIA legnagyobb félelme, hogy Fidel Castro ide exportálja a kommunista forradalmat, beigazolódott. Olyan akciókat pénzeltünk, amelyek során az ország legkülönbözőbb pontjain lévő templomokba bombákat helyeztek el. Ugyanakkor kubabarát propagandát folytattunk. Ez hatalmas kommunista ellenes demonstrációkat gerjesztett. Philip Agee az ügynökök egyike volt, akik a katonai kormányt segítették abban, hogy visszaverjék a forradalmi hullámot. Uruguayban állomásozott, ahol emberei kommunista csoportokba szivárogtak be. Egyik alkalommal épp a rendőrfőnök irodájában voltam a főnökömmel, John Hartonnal, amikor valami furcsa zajt hallottam. Olyan volt, mintha a jajgatás szűrődött volna át a falakon. Egyre hangosabb lett, aztán ordítás és nyögés hallatszott. Borzalmas hangok. Világossá vált, hogy valakit kínoznak, és mi azt halljuk. Rájöttem, hogy én ebben segédkezem, és semmi kedvem sem volt folytatni. 69-ben Agee megtette azt, amire senki sem gondolt volna, kilépett a szervezetből, és elhatározta, hogy ír egy naplót, amely lerántja a leplet a CIA titkos üzelmeiről. Eddig a testvéri szövetség egyetlen tagja sem szegte meg a titoktartási esküt. Nem volt elég csak úgy egyszerűen elmesélni, hogy mit csinál a CIA. Az is fontos volt, hogy lerántsam róla a leplet. Nem arra gondolok, hogy kiírtsam, hanem arra, hogy megkérdőjelezzem a szükségességét. Ezért történt az, hogy amikor megjelent az első könyvem, világszerte több száz CIA ügynököt azonnal leírtak. Minden ismerősét elárulta. Mindenkit, akik azt hitték, hogy a barátjuk vagy kollégájuk. John Horton Uruguayban volt a CIA kirendeltség vezetője, Agee főnöke és egyik bizalmasa. Nem csak az a baj, hogy titkokat árult el, de tönkretette azoknak az életét és karrierjét is, akiket ismert és akik megbíztak benne. Csak gondoljon az árulásra, és akkor megérti, mit érzek Agee iránt. Agee-t, aki ezután Európába települt, megbélyegezte a testvéri szövetség, mint ellenséget és árulót. Könyve csak része volt annak a lavinának, amely ezek után végig söpört az ügynökségen. A sajtó elkezdte piszkálni az eltelt 30 évben végrehajtott háborús megmozdulásokat és piszkos trükköket. 1974. szeptemberében, ahogy a könyv a nyomdákba került, lelepleződött a CIA Chile elleni intervenciója, amely Salvador Allende hatalmának megdöntésére irányult. Nixon elnök azt az utasítást adta, hogy a CIA destabilizálja Allende szocialista demokráciáját. Az ügynökség sztrájkokat szervezett, éhínséget idézett elő, és végül puccsot robbantott ki, amelyben megölték a chilei vezetőt. Amikor 1974-ben a történet nyilvánosságra került, a kongresszus már tele volt Vietnámmal és a Watergate üggyel, ezért bosszúszomjasan vetette rá magát a CIA-re. A Fehérház úgy viselkedett, hogy a vietnámi példát követte. Ha többé nem küldhetek oda tengerészgyalogosokat, akkor oda küldöm a CIA-t. A szenátus CIA elleni vizsgálatát Frank Church szenátor vezette. A testvéri szövetség titkos megmozdulásai kezdtek a nyilvánosságra kerülni. A megdöbbent nemzet több száz leleplezett akcióról szerzett tudomást. Többek között arról a programról is, amelynek során Richard Helms segítségével az 50-es években titkos drogkísérleteket végeztek. Tudja, milyen nap van ma, katona? Igen. A hétnek melyik napja? Várjon egy perc. Várjon egy perc.
A Pentagon attól tartott, hogy a szovjetek agykontroll kísérleteket folytatnak egy LSD nevű új anyaggal. Az Egyesült Államok hadserege is belefogott egy kísérletbe, amelynek kísérleti alanyai amerikai katonák voltak. Na ember, én nem akarom ezt az egészet! A CIA tudtuk nélkül kísérletezett az amerikaiakkal. Az akció vezetésével George Hunter White-ot, a szövetségi kábítószeriroda egyik emberét bízták meg, aki Ike Feldmant is beszervezte a munkába. Azt mondta nekem, van valami agygörbítő drogunk. Szeretném, ha megvizsgálnád, mire képes, aztán tájékoztass, hogy utána jelentést tehessek Washingtonban. A CIA ellátta anyaggal White-ot és Feldmant, hogy bordélyokat létesítsenek, ahol szex és drogkísérleteket végezhettek. Jóval Timothy Leary és a 60-as évek kábítószeres évei előtt a CIA már elvégezte a maga LSD tesztjeit. Elmentem bárokba, masszásszalonokba, és azt mondtam, drágám, tegyél meg nekem egy szívességet. Azt akarom, hogy felcsípd Gibbs Jakabot, és vidd fel a lakásodra, és legyél vele kedves. Amíg nálad van, kérdezd meg tőle, hogy ismeri-e azt a repülőgépet, és tudja-e, hogy milyen magasra repül. A hosszú kongresszusi próbatételek során az ügynökség legféltettebb titkait, az úgynevezett családi ékszereket az új igazgató William Colby tárta fel. Hozott magával azokból az eszközökből, amelyek képessé tették a CIA-t arra, hogy használatával megmérgezzenek embereket? Colby sokkolta az országot a CIA olyan akcióival, amelynek külföldi vezetők meggyilkolása volt a céljuk. Ne fogja rám! Az ügynökség célpontjai közül az egyik legfontosabb Fidel Castro volt. Azt akarták látni, képes vagyok-e beszervezni valakit arra a feladatra, hogy elmenjen Kubába, és akár meggyilkolja Castrót, akár valami olyasmit tegyen vele, például kábítószert keverjen az italába, amitől teljesen hülyének néz ki. Elmondaná nekünk, kérem, hogyan lehetett, ha egyáltalán lehetett ezt az anyagot arra felhasználni, hogy attól valaki olyan agresszívé váljon? Lehet, hogy alkalmas volt erre. Bebizonyosodott, hogy Kennedy elnöksége alatt a CIA több tucat variációt is kitervelt arra, hogyan tehetné el láb alól Castrót. Többek között, hogy mérget tesznek az ételébe, vagy felbérelik a maffia egyik emberét, hogy ölje meg a kubai elnököt. Mikor aztán Castro helyett Kennedy lett gyilkosság áldozata, egyesekben az ügynökségtől felmerült a gyanú, hogy a kubai szervezkedés ütött vissza tragikusan. Sam Halprin CIA ügynök, aki annak idején a Castro problémán dolgozott, épp főnökével ebédelt, amikor a tragikus hírek megérkeztek. Oda jött hozzánk a főpincér, és azt mondta, lelőtték az elnököt. Abban a pillanatban még azt sem tudtuk, hogy meghalt-e. Hívtam a szolgálati kocsit, hogy jöjjön értünk, és vigyen vissza minket az ügynökségre. Amíg az autóra vártunk, egyetlen dolgot mondtam Deznek. Remélem, ennek semmi köze sincs Kubához. 78-ban Richard Helmst nyárson sütögették, amiért eltitkolta a Castro ellen szőtt terveket. Miért nem mondta el a Warren bizottságnak, hogy erőfeszítéseket tettek Fidel Castro elmozdítására és a kubai kormány megdöntésére? Elnézést, Mr. Dodd. Ön most engem PC-zett ki, és azt kérdezi, hogy miért nem álltam a Warren bizottság elé, amikor a Kuba elleni szervezkedésről tudott az igazságügyminiszter, a honvédelmi miniszter, a külügyminiszter, az elnök nemzetbiztonsági titkára, és maga az elnök is. Habár ő abban a pillanatban már halott volt. A kormány magas beosztású tisztségviselői tudtak az ügyről. Akkor miért pont engem szórt ki magának? Helms nem hagyta, hogy a CIA megbukjon. Eredetileg létezett egy koncepció arra vonatkozóan, hogy ezeket a leplezett akciókat nem eltulajdonítható módon kell kezelni. Más szóval, ha fel is robbannak, nem sülhetnek el visszafelé az elnök vagy a Fehérház irányába. De az Egyesült Államok elnöke egész idő alatt tisztában volt azzal, hogy miféle szervezkedések folynak a háttérben. A disznóöböl fiaskó után Kennedy elnök egy újabb Castro megdöntésére irányuló CIA akcióra adott engedélyt, a Mongoose hadműveletre. John F. Kennedy és öccse Robert Kennedy, az igazságügyminiszter azon voltak, hogy minél előbb hajtsuk végre az akciót. Úgy mondták, legyen végre bum és bang. Semmi kétség nem fér ahhoz, ki is irányította valójában a dolgot. Bobby Kennedy, testvére támogatásával. Senki más nem lehetett. Hallotta már azt a kifejezést, hogy meggyőző tagadás? Igen, és most meg is szüntetem, szenátor úr. Azt mondom, erre soha többé nem támaszkodhatunk.
A vizsgálatok rettenetesen megviselték az ügynökséget. Az amerikaiakat megdöbbentették a hallottak. A testvéri szövetség 2 vezetőjét állították szembe egymással, testvért a testvér ellen. Helms mindvégig dacos maradt, miközben Colby hajlott az együttműködésre. Tartották magukat ahhoz a régi tradícióhoz, hogy nem beszélünk semmi áron, csak hallgatunk, mint a sír. Én pedig úgy éreztem, hogy ez többé nem működik. A kongresszus felügyeletet gyakorolt felettünk, és meg kellett győznünk őket arról, hogy ez egy rendkívül értékes szervezet. Colby arra is rákényszerült, hogy bevallja, korábbi kollégája Richard Helms hazudott a kongresszusnak a CIA Chilében betöltött szerepével kapcsolatban. Helmst hazugságáért bűnösnek találták és felfüggesztett börtönre ítélték. Amíg bíróság elé nem kerülök, addig semmit sem mondok. Helms a végsőkig kitartott a testvéri szövetség hallgatási fogadalma mellett. Úgy kezdték emlegetni, mint az embert, aki tud titkot tartani. Természetesen biztonságban voltam. Nem beszéltem a szervezkedésekről, nem beszéltem az ügynökökről, valamint a hírszerzés legitim titkairól. Hű maradtam az egész rendszerhez, ehhez nem fér kétség. És ha ez jelenti azt, hogy tudok titkot tartani, akkor valóban rászolgáltam erre. Helms és Colby ezután alig beszéltek egymással, és a testvéri szövetség 2 részre szakadva sorakozott fel mögöttük. A Church meghallgatás jelentette a vízválasztót. Állandó kongresszusi bizottságot állítottak fel, amely az ügynökség munkáját ellenőrizte. Az elnök titkos harcosai többé nem voltak törvényfelettiek és elérhetetlenek. A dicsőséges napok véget értek. Ronald Reagan megválasztásával a CIA is újraélett. Amikor Reagan kampánymenedzserét, William Casey-t nevezte ki az ügynökség vezetőjévé, új korszak kezdődött a CIA életében. Sok elődjéhez hasonlóan Casey is a Wall Streetről jött, és korábban az OSS-nél szolgált. Mint főnöke, ő is mohó hidegháborús harcos volt, örömmel fogadott megmentője a szétesőben lévő testvéri szövetségnek. Casey szerette a hadműveleti tiszteket, mivel azok akcióorientáltak voltak. Szeretett minket. Talán nem elég bölcsen, de jobban, mint legtöbb elődje vagy utódja. Reagan és Casey együtt felélesztették az Egyesült Államok kommunizmus elleni harcát, és első támadásukat Közép-Amerikában hajtották végre. Ha nem csinálunk semmit, ha továbbra is csak minimális segítséget nyújtunk, akkor a kommunista Közép-Amerikát választjuk, és hagyjuk, hogy a kommunista felforgatás szétáradjon délre és északra. Az elnök szavait pénzzel és emberi tényezővel is megtámogatta. Több 100 embert vettek fel a CIA-hoz. Felmentem, és megláttam Casey-t, aki üdvözölt, hello, és elkezdtünk beszélgetni. Szóba került Közép-Amerika, ami akkoriban napi téma volt. Mire ő azt mondta: nézd, kapsz néhány hónapot, tanulmányozd a problémát, aztán gyere vissza hozzám valamilyen ötlettel, megoldási tervvel, hogy mit kellene nekünk ott Közép-Amerikában csinálni. Az első számú célpont Nicaragua volt. 1979-ben Castro és a szovjetek támogatásával győzött a szandinista forradalom, megbuktatták a diktátort, Anastasio Somozát, és szocialista kormányt ültettek a közép-amerikai állam élére. Reagan meggyőzte a kongresszust, hogy egy CIA által végrehajtott korlátozott hadművelet mindenképpen megéri, hiszen ezzel meggátolják a szandinista forradalom elterjedését. Ekkor titkos harcosaihoz fordult. Higgyen nekem, nem kellett hozzá atomtudósnak lenni, és 2 hónapra sem volt szükségem ahhoz, hogy kitaláljam, mi a teendő. Háborút kell kirobbantani Nicaraguában, és le kell számolni a kubaiakkal. Ha elkezdjük kiírtani őket, vagy legalábbis megnehezítjük az életüket Nicaraguában, akkor talán hazamennek. És Casey pontosan ezt akarta hallani. 81-ben csak egy kis csoport antiszandinista gerilla létezett. Ekkor megérkezett Dewey Claridge, aki fegyvereivel és pénzével megalkotta a kontrákat. Meg kell, hogy értse, a kontrák Reagan gyermekeit jelentették. A fiait. Vagyis nem fordulhatott elő, hogy valaha is cserben hagyja őket. Amíg lélegzem, amíg beszélek és dolgozom,
Azért fogok küzdeni, hogy Nicaraguában győzön a béke. Az embereknek meg kellett ezt érteniük. Sokan arról beszéltek, hogy régen csak aludt a találkozókon. Nicaragua ügyében rengeteget tárgyaltunk, de sosem láttam őt aludni. Sőt, nagyon is érdekelték az események. Emlékszem, hogy az egyik ilyen találkozó után odafordult hozzám, és azt mondta: mit gondolsz, rá tudnád venni a vandáljaidat, hogy megtámadják a repülőteret éppen akkor, amikor az egyik ilyen MiG megérkezik? Azt válaszoltam: elnök úr, nem hinném, hogy a vandáljaim, akik egyébként az ön vandáljai, olyan jól fel lennének szerelve, hogy egy ilyen repülőteret megtámadhassanak. Régen rendíthetetlen segítségével a CIA misszió jóval túlhaladta azt a keretet, amit annak idején a kongresszus jóvá hagyott. A kontrák lejöttek a hegyekből, hogy kis falvakat és kikötőket támadjanak meg. Elmentem oda, bezárattam Corino kikötőjét, és elhozattam onnan a darut. Az egész város lángokban állt, mert felrobbantottuk az olajtartályokat, de igazából az egésznek semmi értelme nem volt. Casey azt kérte Gladys-től, hogy csináljon valami nagy felfordulást. Ott ültem és iszogattam, késő éjszaka volt. Emlékszem, hogy martinit ittam, vagy gint jéggel, és szivart szívtam, természetesen. És akkor hirtelen eszembe jutott, hogy aknákat kellene használnunk. Ám amikor a híradásokban megszellőztették a CIA nicaraguai szerepét, az amerikaiak megkérdőjelezték egy civilek ellen folytatott háború helyességét. A társadalom szemében régen békeharcosai leginkább a terroristákhoz hasonlítottak. 84-ben a kongresszus minden támogatást megvont a kontráktól, és Dewey Claridge-t más beosztásba helyezték. De Caseynek mindenről más elképzelései voltak. Az igazgatót a terjeszkedés lehetősége érdekelte. Ahogy ő mondta, egy a polcról bármikor előhúzható, önálló, egyedülálló jogi személy, aki bizonyos dolgokat végre tud hajtani az Egyesült Államok érdekében. Casey beszervezte a Fehérházban a Nemzetbiztonsági Tanács egyik alezredesét, Oliver Northot, hogy vezényeljen le egy ügyletet a szervezet keretein kívül. Adjon el fegyvereket Iránnak, és a befolyt pénzt juttassa el a kontráknak. Mindkét akció illegális volt. Casey tehát egy újabb botrány kellős közepébe vezette a CIA-t. Dewey Claridge egyike volt azoknak a CIA ügynököknek, akiket vád alá helyeztek, mert hazudtak a kongresszusnak. Mi voltunk a gyalogáldozatok a Fehérház és a kongresszus közötti harcban. Miközben az elnök, és rajta kívül még sokan nagyon is jól tudták, hogy mi történt. 5 éves igazgatása alatt Casey valóban újjáélesztette a CIA-t, de a latin-amerikai események után az ügynökség újra mély ponton volt. Ő volt a CIA 30 éves fennállása alatt a legjobb igazgató. De szomorúan kell megállapítanom, hogy egyben a legrosszabb is. Ő volt az ügynökségnek az a vezetője, aki az én megítélésem szerint a legjobban szerette hivatását. De egyben ő volt az, aki a legnagyobb károkat is okozta. William Casey még azelőtt meghalt agytumorban, hogy számot kellett volna adnia az évtized legnagyobb CIA botrányáról, és azelőtt, hogy megtapasztalhatta volna a CIA legnagyobb dicsőségét, a szovjet hadsereg afganisztáni vereségét. Amikor 1979-ben a Szovjetunió megtámadta Afganisztánt, a hidegháború újabb lendületet vett. William Casey 2 veterán CIA ügynököt, Milt Burdent és Frank Andersont jelölte ki arra a feladatra, hogy felfegyverezze és felkészítse az afgán gerillákat, a mujahedineket a harcra. Én, ahogy mindenki más, tudtam, hogy a harmadik világ néhány lázadó felkelője nem győzheti le a vörös hadsereget. Az eredeti elképzelés csak az volt, hogy egy kicsit vérezzen a medve, vagyis az oroszok afganisztáni veszteségeit a lehető legmagasabbra tornásszák fel, de William Casey ennél többet akart. Pakisztánban voltam, amikor találkoztam Caseyvel. Azt mondta nekem, miért ne nyerhetnénk meg? Nem azt mondta, hogy gyerünk és az utolsó afgánig harcoljunk, vagy hadd vérezzenek csak a szovjetek. Nem. Ő kijelentette, gyerünk és nyerjük meg.
Burden és Anderson lengyelekből, egyiptomiakból és kínaiakból állított össze egy fegyverszállító csapatot, hogy felkészítsék az ádázul önálló afgán gerillákat. Azt mondtam nekik, figyeljetek fiúk, ne robbantsatok fel autókat vagy teherautókat, mert arra itt még nem volt példa. Így aztán felraktak egy tevére 68 kg szemtexet, plastikbombát, és odaállították az épület elé az egyik kelet-afgán városban. Abban az épületben volt a titkosszolgálati ügynökök és a szovjet tisztek kantinja. Amikor mind odabent vannak és vedelik a vodkát, amikor nézik, amit nézni szoktak, akkor kell felrobbantani ezt a 68 kg szemtexet a tevével és az orosz tisztiklubbal együtt. Nagyon büszkék voltak, amikor visszajöttek hozzám, és azt mondták, látja, Mr. Milt, tevebombát robbantottunk, nem autóba rejtett pokolgépet. Ami végül is a szovjet hadsereg vereségéhez vezetett, az az amerikai Stinger rakéta volt. Az ügynökségen sokan vitatták, hogy az iszlám fundamentalisták kezébe valóban lehet-e egy ilyen halálos fegyvert adni, de Casey mindenek előtt a kommunistákon akart győzedelmeskedni, és ehhez semmilyen eszköz sem volt drága, így aztán véghez is vitte akaratát. A szovjet harci helikopterek Kabul felől érkeztek. Felállítottuk a fegyvereket, és amikor indították a nagy afgán háború első Stingerét, az úgy repült a kék ége, mint valami hatalmas fehér dárda, ami aztán célba talál. Ekkor tüzelt a második fegyveres. És azok ott álltak, mint valami bölény, mozdulatlanul egy teljes percen át. 3 ilyen helikoptert is kilőttünk. Bum, bum, bum! A helikoptergyilkos Stingerek a CIA hidegháborús akcióinak utolsó csatáját vívták. Mivel több mint 13 000 szovjet katona halt meg Afganisztánban, továbbá a háború egyre súlyosabb gazdasági áldozatokat követelt, a Szovjetunió feladta az afgán mujaheddinek elleni háborút. Burden pontosan emlékszik arra a napra, amikor az utolsó szovjet harckocsi áthajtott ezen a hídon és elhagyta Afganisztánt. Aznap éjjel hazamentem Pakisztánba. Az irodámat jól lehetett látni az átelemben lévő KGB irodából. Annak vezetője többször is mondta nekem, Mr. Burden maga rengeteget dolgozhat, mert állandóan ég az irodájában a lámpa. 3 évig tartottam égve, hogy azt a krumplifejű KGB tábornokot átverjem. Aztán 1989. február 15-én végre eloldhattam a lámpát. A CIA titkos harcosai régóta vágytak arra, hogy győzelmet arassanak a vörös hadsereg felett. Amikor Milt Burden értesítette őket az eseményekről, Langleyben pezsgőt bontottak. We're poor little lambs who have lost our way. Amikor aztán a hidegháború hirtelen véget ért, a CIA elvesztette ellenfelét a nagy játszmában. Mivel a hidegháborúhoz voltunk hozzászokva, amiben az ing és a bőr között folyt a nagy versengés, mi voltunk az ing, ők pedig a bőr, annyi meccset kellett megnyerni, amennyit csak meghirdettek. És akkor mi történt? Többé egyetlen versenyt sem hirdettek meg. A vasfüggöny lehullása mindenkit váratlanul ért, még a CIA-t is. 40 évi hidegháborús frontvonalban lebonyolított harc után a CIA, mint mindenki más, a tévéből értesült az eseményekről. Ültem a szép irodámban, és néztem, ahogy a szovjet csapatok kivonulnak Kelet-Európából. Csak rá kellett klikkelnem a távirányítómmal, és már ott is volt. Leverték a berlini falat, és az emberek átmentek rajta. Számomra ez volt a legfelemelőbb pillanat, amiről az jutott eszembe, hát gondoltátok volna.
A titkos harcosok 45 éven keresztül elvégezték az Egyesült Államok számára a piszkos munkát, mert az amerikai külpolitika meg volt győződve arról, hogy a Szovjetunióban sohasem lesznek reformok, sohasem lesz változás. A győzelem napján a kritikák özönével is szembe kellett néznie a CIA-nek. Nem tudták előre megjósolni az ellenség történelmi fontosságú széthullását. A Szovjetunió relatív erősségét vagy gyengeségét mindig a politika becsülte meg, sosem a titkos szolgálat. Soha, soha, soha. Ez mindig politikai megállapítás volt. A hidegháború politikai küzdelem volt a két nukleáris szuperhatalom között. Az elnök hozta meg a legfontosabb döntéseket, titkos harcosai pedig kitervelték, hogyan hajtsák végre a parancsot. A legnagyobb kihívás minden esetben az volt, hogy miként lehetne a kommunizmust megfékezni úgy, hogy közben a hidegháború ne forduljon át valódi, véres háborúvá. Átvészeltük azt a rettenetes korszakot, amikor 25 000 nukleáris robbanófej tekintett egymásra a világ két feléről, amelyek elpusztíthatták volna az egész emberiséget. Ez óriási szerencse volt. Az eltelt évek alatt a CIA otthagyta kézjegyét minden kontinensen. Legalább 20 nagyobb és több mint 100 kisebb országban szervezték meg a legfontosabb álcázott hadműveleteket. Nemzeteket dúltak fel, több százezer embert kínoztak vagy öltek meg a hidegháború katonai jellegű hadműveleteiben. Most, hogy a Testvéri Szövetség elérte az 50. évét, elit alakulatának keresztes vitézei befejezték a kommunizmus ellen vívott harcukat. Kimerültek a sok botrányban, a társadalom nem kedveli őket, az ügynökségnek kiterjedt bürokráciája van. Missziója nem tiszta és jövője bizonytalan. A CIA és a KGB közt folyó nagy kémjátéknak világméretű tétje volt. A hidegháború ideje alatt az ügynökök minden lehetséges eszközzel arra törekedtek, hogy az ellenség titkait kifürkésszék, terveiket leleplezzék. Kémkedni annyi, elmenni egy másik országba és megszegni az ottani törvényeket. Tudat alatt folyton azon jár az eszünk, hogy lehetne azt a másik embert beszervezni. Állandóan hazudni kell, és rengeteg ember azonosít téged ezzel az alaptulajdonsággal. Amikor valaki hazudik, csal és lop, még ha a hazájáért teszi is, annak hatalmas ára van. A kémkedés egyenlő a barátságok kiépítésével. Szoros emberi kapcsolatok alakulnak ki, aztán az ember elárulja ezeket a barátságokat, amikor olyasmire kéri a másikat, ami az ő országának jó, a másikénak rossz. A kémek világában semmi sem az, aminek látszik. A szövetségesből bármikor ellenség lehet, az emeleten dolgozó kollégából pedig kettős ügynök. Megpróbálsz találni valakit, aki áruló, mégis hinned kell neki. Erről szól az egész. Az orosz kapcsolat késett, a CIA embere egyre türelmetlenebb és idegesebb lett. Egy órával és 3 vodkával később, amikor a kapcsolat még mindig nem jelent meg, elhatározta, hogy cselekszik. Magához vette a borítékot és elsétált a néhány háztömbnyire lévő szovjet nagykövetséghez. A KGB-nek ez egy csodálatos barátság, a CIA-nak egy 9 éven át tartó rémálom kezdetét jelentette. Aldrich Amesnek ez volt a fizetésnapja. Arra számítottam, hogy ez csak egy egyszeri, gyors üzlet lesz, aztán vége. De nem így történt. Ames totális katasztrófa volt. Semmi jót nem tudok mondani róla. Gyilkos. Áruló. Igen, talán áruló is, de gyilkos. Látható, hogy mit tett Ames a CIA-vel. Az eredmény egy olyan szervezet, amely még mindig inog. Aldrich Ames árulása megrázta a CIA-t, komoly kétségek merültek fel hatékonyságával kapcsolatban, és az ügy egész jövőjét beárnyékolta. Engem az rázott meg a legjobban, hogy egy ilyen kettős ügynök majdnem 10 éven át háborítatlanul garázdálkodhatott az ügynökségen. Valami nem stimmelt ebben az egészben.
Aldrich Ames nem egyszerűen egy hivatalnok, aki rossz útra tévedt. Esete kapcsán bepillantást nyerhetünk az egész kémvilágba és a CIA egyedülálló kultúrájába. Sokan úgy tekintenek a Virginia állambeli CIA főhadiszállásra Langleyben, mint egy kémközpontra. És ami a legfurcsább, Aldrich Ames volt az első CIA alkalmazott, aki mi alatt ott dolgozott, közben kémkedett is. A CIA-ben dolgozók nem kémek, hanem kémvadászok. Kimennek a terepre, hogy megtalálják a kémeket. A műveleti igazgatóságon végrehajtó tisztek, vagy műveleti tisztek dolgoztak, akiknek az volt a feladatuk, hogy kiképezzék a kémeket, az ügynököket, hogy bevethetők legyenek. A kém tevékenység csak egy rész a CIA bürokráciájában. A legtöbb alkalmazott 20 000-en adminisztrációs munkát végeznek, elemeznek és technikai feladatokat látnak el. Alig néhány ezer a valódi kémek száma, akik a műveleti igazgatóság alá tartoznak. És akkor majd meglátjuk, hogy hogyan reagál mindenre a szerb elnök Milosevic. A kémeknek az a feladatuk, hogy rávegyék a külföldieket, hogy elárulják saját hazájukat. A legalapvetőbb cél, hogy olyasmire vegyünk rá valakit, ami egyáltalán nem az érdeke. Eszközeik a zsarolás, az ideológia, a hízelgés és majdnem minden esetben a pénz. Ezek a végrehajtó tisztek állandó veszélyben élnek. Közülük 59 szolgálat teljesítés közben halt meg. Az egyik legfélelmetesebb dolog, ha valaki elvész a csalás labirintusában. Az egyik jól megérdemelt félelme mindazoknak, akik a hazugság, csalás, lopás területén dolgoznak, hogy minél többet gyakorolják, annál inkább a vérükké válik. A beszervező és a kémtevékenység olyasmi, amihez az ember teljesen hozzászokik, és aminek a módszereit akaratlanul is beviszi a magánéletébe. Egy ügynök beszervezése olyan lehet, mint a civil életben egy lányt megismerni, és később közös célokról meggyőzni. Aldrich Ames ebbe a világba született bele, és ebben nőtt fel. Ames a CIA édesgyermeke, apja, aki történelemprofesszor volt, már a kezdetekkor bekapcsolódott a CIA életébe. Carlton Ames CIA karrierje említésre sem méltó, hiszen tönkretette az alkoholizmusa. Antikommunista elkötelezettségét viszont továbbadta Rick nevű fiának. Úgy állította be, mint valami keresztes hadjáratot. Amíg el nem értem a felnőttkort, hajlottam arra, hogy mindenben igazat adjak apámnak. Mindenben, amit mondott és amit tett. Rendkívül nagy befolyással volt rám. Ames karrierje 1967-ben kezdődött. Első tengeren túli szolgálata alatt Dewey Claridge a nagyszerű beszervezőtiszt gyámsága alá került. Ha beszervezünk valakit, az felér egy szexuális együttléttel. Mikor a másik beleegyezik a dologba, az maga a beteljesülés. Ehhez nem fér kétség. Claridge Törökországban, a kelet-nyugat átjáróházában, a kémek paradicsomában ellenőrizte Amest. Ankarában a felügyeletem alá tartozott Ames, és azt szerettem volna, hogy jó beszervező tiszt legyen belőle, de nem lehetett. Még a saját anyját sem tudta volna beszervezni. Annak ellenére, hogy Ames nem volt ígéretes tehetség, a CIA ritkán küldött el bárkit is, ugyanis a haragos dolgozó könnyen veszélybe sodorhatta volna a biztonságot. A személyes problémákat úgy kezelték, hogy az minél kevésbé legyen feltűnő. Revíziós tiszt voltam, és mint ilyen végrehajtottam életem legnagyobb marhaságát. Ezt az embert ugyanis el kellett volna távolítani a titkosszolgálat közeléből. Megállapítottam, hogy nincs semmilyen kapcsolatteremtési képessége, és ezért csak analízissel, elemzéssel foglalkozhat, ahol nincs szükség erre. Ez jelentéseimből az ügynökség és a műveleti igazgatóság minden tagja számára kiderült. De a felszínen ez az egész olyan furcsán nézett ki. Amest lesújtotta Claridge értékelése, arra gondolt, hogy kiszáll az egészből. Ehelyett azonban megtanult oroszul, és ezzel új lendületet adott karrierjének. 72-től az ügynökség Szovjetunióbeli kirendeltségén tevékenykedett. A csoport az ENSZ-be delegálta Amest, ahol a diplomáciai köntösbe bújtatott KGB ügynökök közül kellett volna beszerveznie valakit. Jack Platt ez alatt az idő alatt dolgozott vele együtt a 70-es évek végén. Akkoriban szerettem Rick Amest, mert élvezte a munkáját. Beszélt oroszul, megtanulta a feladatát, úgyhogy nagyon gyümölcsöző kapcsolat alakult ki közöttünk New Yorkban.
78-ban Ames jelentette, hogy Arkadij Sevcsenko, az addigi legmagasabb rangú szovjet diplomata disszidált az Egyesült Államokba. Ez volt Ames karrierjének csúcspontja. Magánélete ezzel szemben romokban állt, házassága szétesett, ő pedig erősen ivott. Egyszer például egy tele aktatáskányi titkos dokumentumot hagyott a New York-i metrón. Profihoz nem méltó viselkedése ellenére 83-ban Amesnek felajánlottak egy új állást egy másik területen, a szovjet kémelhárítási osztályon. Az volt a feladata, hogy felkutassa az Egyesült Államok ellen kémtevékenységet folytató ügynököket. Ames Janine Brookernek, a CIA egyik női tisztjének felügyelete alá került 84-ben. Ames állandó kinevezéssel került hozzám, de elkövetett néhány olyan dolgot, amivel veszélyeztette a biztonságot. Ezeket jelentettem és kértem, rendeljék vissza. Bruckner tájékoztatta feletteseit, hogy Ames a CIA titkos találkahelyét házasságtörő viszonyok lefolytatására használja, de Bruckner jelentéseit süketfülek fogadták. Hiába jelentettem fel a biztonsági előírások megszegéséért. Tovább dolgozott az ügynökség egyik legérzékenyebb területén. Mivel Ames titkos szolgálati elhárító tisztként dolgozott, lehetősége volt arra, hogy a legtitkosabb dokumentumokba is bepillantson. 20 év szolgálati idő után tisztában volt vele, hogy karrierje ennél már nem mehet magasabbra. Kezdte a dolgokat egy kicsit másképp látni. Mind az Egyesült Államok, mind a Szovjetunió nagyipari méretekben folytatta a kémkedést. Sok ezer elhárító tiszt, több tízezer ügynök gyűjtötte a tömérdek mennyiségű információt, amit aztán alig lehetett használni valamire. 4. emeleti irodájában a CIA kinevelte történetének egyik legveszélyesebb kémét. Nem volt vakmerő figura, csak egy arctalan bürokrata. Fegyverei a papírok és az adatok. Álruhája a kiterjedt bürokrácia. A CIA nagy mennyiségű adathalmazában kotorázva kitanulta a kémtevékenység minden csínyát, bínyát, és megalapozta saját történetét. A központi hírszerző ügynökség intézményét átitatja a paranoia. Az olyan ellenséges ügynököktől való félelem a legnagyobb, mint amilyennek Ames is számított. ...1954 és 74 között a legnagyobb titkok őrzője, a legendás kémelhárító főnök James Angleton volt. Kitörölhetetlen nyomokat hagyott a testvéri szövetségben. James Angleton volt talán az egyik legbrilliánsabb ember, akivel valaha is találkoztam. Idaho-ban született, de Angliában nevelkedett. 1937-ben visszatért az Egyesült Államokba és jelentkezett a Yale-re. Költő volt. Amikor a Yale-en tanult, kiadott egy költészeti magazint. Határozottan intelligens embernek ismertem meg. Az egyetem elvégzése után Angleton azonnal bekerült az OSS-be. A II. Világháború alatt Európában rendkívül ügyes kémnek bizonyult. Nagyszerű fickó volt, de egyben nagyon is furcsa, ha bármilyen normális emberhez hasonlítjuk. Úgy ivott, mint a kefekötő. Egész éjjel és nappal talpon tudott maradni. Lehet, hogy őrült zseni, de zseni volt, az biztos. Az emberek hajlamosak megfeledkezni arról, hogy neki az volt a dolga, hogy hitetlen Tamás legyen, és az is volt. A hidegháború első éveiben nagy volt a tét, és a hatékony kémtevékenység kulcsfontosságú szerepet játszott. A 30-as és 40-es években a KGB-nek sikerült amerikai és brit tudósokat beszerveznie, akik hatalmas árat fizettek, elárulták a nukleáris titkokat. A hír, hogy az oroszoknak is van atombombájuk, megrázta Amerikát. Ez az, ahol a KGB szerepét soha nem lehet lebecsülni. Oleg Kalugin tábornok, aki minden idők legfiatalabb KGB tábornoka volt, hamar felismerte a CIA-KGB kémháború jelentőségét. Az atomkémkedés nagy szerepet játszott a szovjet nemzetbiztonság védelmében. Ez tény.
Az atomtitkok árulóinak letartóztatása után majdnem kitört a pánik. Az 50-es években az amerikaiak mindenkiben árulót láttak. Angletont az ügy mélységesen és fájdalmasan érintette, ugyanakkor bizonyítottnak látta, hogy a KGB ravasz és mindenre képes. Mindenben azonnal összeesküvést látott, persze nem olyan bárdolatlan módon, hiszen ez Jimre nem volt jellemző. Mindenben kelepcét vélt felfedezni, és olyan helyzeteket, ahol átejthetnek bennünket, de ezen nem is lehet csodálkozni, ha tudjuk, hogy Kim Philby közeli jó barátja volt az egyetemi évekből. Kim Philby első számú brit titkos ügynöknek számított, aki az 50-es évek elején Washingtonban állomásozott. Jó barátok voltak Angletonnal ivócimborák, akik megosztották egymással az információkat. Később kiderült, hogy Philby már az egyetemi évei alatt az oroszoknak dolgozott. Kim Philby, akinek éveken keresztül főnöke voltam Moszkvában, nevetett azon, hogy Angleton ilyen intim barátságba keveredett egy szovjet kémmel. Azt hiszem, ez a barátság, és az, hogy Angleton később rájött valójában kivel is barátkozott, nagyon megváltoztatta egész jellemét. Az ügy komolyan megrázta Jimet, és azt hiszem, soha se tette túl magát rajta, mivel ő és Kim Philby olyan közel álltak egymáshoz. Az ember soha többé nem lesz már ugyanaz, ha egyszer elárulták. Mi az igazság? Kiben bízhatunk? Angleton számára a válasz egyszerű. Semmi és senkiben. Paranoiája elég veszélyt rejtett abban az időben, amikor a szovjet mozgások megértése egyben a nukleáris háború elkerülését is jelentette. 1962 a kubai rakétaválság. Az egész azzal kezdődött, hogy a Szovjetunió nukleáris fegyverzetet akart telepíteni Kubába, de a tevékenységet felfedezte a CIA U-2-es kémrepülőgépe. A kulcsfontosságú információkat egy szovjet kettős ügynök adta át a CIA-nek. Az egy titkos szolgálati puccs volt. Meg kellett állapítanunk, hogy a Szovjetunió valóban nukleáris háborúra készül vagy sem. A tippet Oleg Penykovszky ezredestől kaptuk. Penykovszky rangidős katonai kémelhárító tiszt volt, amikor elege lett a Szovjetunióbeli életből. 1960-ban önként jelentkezett, hogy a nyugat számára kémkedjen, és felbecsülhetetlen értékű információkat adott át a szovjet katonai kapacitásról. Ezen információk alapján az Amerikai Egyesült Államok elnöke meggyőződhetett arról, hogy a Szovjetunió, illetve Hruscsov nem képes azt a fenyegetést beváltani, amire készülődött. Így aztán megfelelően tudta kezelni a krízis helyzetet. A washingtoni benfentesek elnevezték Penykovszkyt, ő lett a kém, aki megmentette a világot. Hihetetlen, de James Angleton gyanakodni kezdett, hogy az egész csak átverés. Angleton azt hitte, hogy a KGB birtokában van a szuperemberi erőnek. 1961-ben legrosszabb félelmeit látta beigazolódni Anatolij Golicin egy KGB disszidens személyében. Golicin igazolta Angleton teóriáját, miszerint az oroszok bárhova képesek beszivárogni. És ami a legfontosabb, elárulta Angletonnak, hogy a CIA szívében áruló van, egy vakond. Azt mondod, hogy áruló van köztünk? Igen, igen. Mi mindannyian tudunk erről a KGB-ben. És mondd milyen? Hát azt nem tudom pontosan, sose láttam leírva a nevét, de azt hiszem K-val kezdődik. Korábban Berlinben szolgált, a technikusoknál, mert tudott valamit arról, hogy a moszkvai amerikai követség tele van poloskákkal. Ja, és szláv ősei vannak. Már is egy összeesküvés közepébe csöppentem. Karlov az OSS idejében háborús hős volt, alapító tagja a CIA-nak. A fiatal technikus azt hitte, hogy fényes karrier áll előtte, de Karlov szerencsétlensége az volt, hogy K-val kezdődött a neve, és szláv ősei voltak. Megkezdődött Angleton nagy vakondvadászata. Éveken át mellőztek, és nem tudtam, hogy miért. Egyik nap kaptam egy telefonhívást, hogy menjek az FBI épületébe, és segítsek egy kényes nemzetbiztonsági feladat végrehajtásában. Megérkeztem az FBI-hoz, amely egy öreg postai épületben volt Washington belvárosában. Beléptem, és felolvasták a jogaimat. Az FBI 5 napon keresztül napi 6 órában hallgatta ki Karlovot. Azt mondták nekem, magas rangú besúgó van a CIA-nál. Egy vakond, egy kém. Nekünk az a feladatunk, hogy kiderítsük, ki lehet az. Maga az első számú gyanúsított. Tudja, annyira megkönnyebbültem, hiszen olyan abszurd volt az egész, hogy elnevettem magam. Mire megkérdezték, mi olyan mulatságos ezen? Azt válaszoltam, az Isten szerelmére miért lennék én orosz kém? Kényelmes életem, szép családom, gyönyörű feleségem, nagyszerű gyerekeim vannak.
Mindenem megvan, ami kell. Érdekes karrier előtt állok. Miért lennék én oroszké? Hajlandó minden kérdésre válaszolni? Nem Karlov volt az egyetlen gyanúsított, több tucat tisztet kikérdeztek, akiknek a karrierje ezen kisiklott. A CIA felfalta saját kölykeit. 1964-ben a helyzet még bizarrabb fordulatot vett. Egy újabb KGB tiszt disszidált az Egyesült Államokba, Yuri Nosenko alezredes. Nosenko még Golicinnál is magasabb beosztású tiszt volt, aki betekintést nyújtott a KGB felső vezetésébe. Golicin állandóan saját fontosságát akarta bizonygatni, azt állította, hogy az új disszidens csak csapda. Angleton pedig hitt neki. Emlékszem, hogy egyszer csak behívott az irodájába a főnököm, és azt mondta, az a Nosenko, akiről mi azt hittük, hogy mekkora ajándék, mekkora nyereség. Ez a disszidens. Valójában nem is disszidens. Azt hitték, hogy kettős ügynök, akit a KGB dobott át. Úgy gondolták, az egész a KGB malmára hajtja a vizet, de ők erre azonnal rájöttek. Zseniális ötlet volt, ám rosszul tudták. Angleton utasítására Nosenkót egy titkos CIA bázison tartották bezárva. 3 éven keresztül vallatták, kábítószerezték, nem engedték, hogy aludjon. Kényszerítették, hogy vallja be, még mindig a KGB-nek dolgozik, de ez nem sikerült. Langleyben háború tört ki azon, hogy melyik disszidensnek higgyenek. Az emberek 2 csoportra oszlottak. Jim úgy érezte, hogy az oroszok hozzánk képest túl okosak. Áldisszidenseket küldenek, és minden, amit felajánlanak, csak rossz lehet. Neki pedig hatalmas befolyása volt az ügynökségen. Angleton azt hitte, hogy a KGB egy világméretű, mindenre kiterjedő manipulációs játékkal aláássa a nyugatot. Ezt az akciót mestertervnek nevezte. Többféleképp tálalják a nyugati világnak, amit én a tükrök rengetegének nevezek. El tudják érni, hogy bármit elhiggyünk, amit állítanak. Hitt abban, hogy senki sem tud áttekinteni azon a dezinformációs hálón, amit a KGB szövegetett. Angleton annyira félt attól, hogy a CIA esetleg egy KGB kettős ügynököt próbál beszervezni, hogy gyakorlatilag leállította minden szovjet ügynök megkörnyékezését. A CIA kémkapacitását szinte az egész világon megkurtította. A 60-as években Uruguayban szolgáló John Horton egyszer csak azt vette észre, hogy megkötötték a kezét. Montevideóban a szovjet követség ellen dolgoztunk, pontosabban a benne működő KGB és GRU ügynökök ellen, de feletteseink elbátortalanítottak minket ebben a tevékenységünkben. Azt viszont nem tudtuk, hogy miért. Csak annyit mondtak, hogy egy darabig altassuk a dolgot. A kémelhárítás paranoiába fulladt. És a paranoia úgy nő, mint a dudva. Angleton pedig minden ezzel kapcsolatos határt átlépett. Már olyan méreteket öltött, hogy a legelképesztőbb elméletek is megszülettek. Például az orosz titkosszolgálat annyira jó, annyi mindent tud, hogy telehinti a világot álbeszervezhető emberekkel, akikre a CIA botor módon lecsap, és akik tulajdonképpen kettős ügynökök. Jack Platt elhárító tiszt volt Bécsben a 60-as évek végén, amikor azt vette észre, hogy munkája hatástalan. Az olyan tiszteknek, mint amilyen én is voltam, megmondták. Oké, megpróbálhatod ezt vagy azt a személyt beszervezni, de lehet, hogy az egész csak csapda. Ne fecséreld feleslegesen az idődet rá. Azt feleltem, mi ebben az időpocsékolás? Kiket kéne beszerveznem helyette? Bárpincéreket? Táncos nőket? Mi a fenének vagyok itt? Prága. 1968-ban Jack Platt szemtanúja volt annak, hogyan igazolódik be Angleton elmélete a valóságban. A csehszlovákok fellázadtak az orosz megszállás ellen, de attól, hogy évekre leállították a beszervezéseket, ügynökök és információ hiányában a CIA későn értesült a tüntetési szándékról és a Szovjetunió várható reagálásáról. Ennek az lett az eredménye, hogy az amerikai vezetők megdöbbenéssel fogadták a hírt, amikor a Vörös Hadsereg kegyetlenül elfojtotta a reformtörekvéseket. Később a kongresszus a prágai tavasz bukását a titkos szolgálat egyik legnagyobb bukásának nevezte.
Minden hibája ellenére Angleton az ügynökség bürokráciájának mestere volt, mindenkiről anyagot gyűjtött, amit a hatalma megerősítésére használt. 6 CIA igazgató jött és távozott, amíg a kémelhárítás főnöke változatlanul a helyén maradt. Angleton elmulasztotta megfontolt módon irányítani a céget. Ugyanakkor Angleton szinte senki sem irányította. Meglátásom szerint mindezért hatalmas felelősség terheli Dick Helmst. Lehet, hogy Angleton túlzásból vitte a vakondvadászatot. Mindez azt is bizonyítja, hogy a kémelhárítás rendkívül fontos tevékenység, aminek kegyetlennek kell lennie. Minden ember gyanúba keveredhet. Helms, aki egész életében lojális volt a testvéri szövetséghez, szolgálati ideje alatt megvédte Angletont. De Helms egy másik barátja, Peter Karlov már nem volt ilyen szerencsés. Karlovot száműzték a CIA-től. 22 éves hűséges szolgálata gyanúsítgatások és ködösítések közepette ért véget. Elismerem, hogy volt idő, amikor a noteszemben még szerepelt Helms neve is. Arra is emlékszem, mikor utoljára hivatalos minőségben találkoztunk az irodájában. Bementem hozzá, hogy búcsúzzam, mire azt mondta: nos, Szergejevics, ez volt ugyanis a becenevem, ami egy ügy kapcsán ragadt rám. Azt mondtam neki, azt hiszem, ennek a névnek a bája kissé megfakult. Erre ő azt válaszolta: oké, Peter, szerintem sose fogod megtudni, hogy milyen értékes munkát végeztél az ügynökségnek. Mire azt feleltem, igazad van, Dick, sose fogom megtudni. Angleton a CIA-n kívül is üldözte a szovjet ügynököket, attól félt ugyanis, hogy a béke megmozdulások mögött is a KGB áll. Angleton csapata az FBI-jal együtt kémkedett az antiháborús tüntetők ellen. Még egy CIA-FBI közös fellépést felügyelt, amikor éveken keresztül felnyitották és elolvasták az amerikai állampolgárok leveleit. Ön szerint legális tevékenység volt a levelek utáni kémkedés? Tudtam, hogy illegális. Tessék? Illegális volt. Angleton amerikai állampolgárok utáni kémkedését megszellőztette a sajtó, ami óriási haragot váltott ki az emberekből. Csak tetézte a problémákat, hogy Angleton azt állította, William Colby, a CIA igazgatója nem más, mint szovjet kém. Attól tartok, hogy túl sokáig maradt a hivatalában, és rendkívül gyanakvóvá vált. Én pedig úgy éreztem, hogy a CIA legfontosabb feladata nem az, hogy megvédje magát a KGB-től, hanem az, hogy lejárassa a Kremlt. 74-ben Colby az irodájába hívatta a kémelhárítás főnökét, és felmondott neki. Angleton kiállt a mesteri terv elmélete mellett, amit addigra bírálói szörnyetegek összeesküvésének csúfoltak. Én egész idő alatt nem észleltem semmilyen változást a szovjeteken. Angleton eltávolítása után a CIA beismerte, hogy tévesen vádolták meg Karlovot és a többi CIA-hoz lojális ügynököt. Golicin leértékelődött, Nosenkóról pedig belátták, hogy őszinte disszidens. Angleton azon buzgóságával, hogy a CIA-t védje az ellenségtől, több kárt okozott, mint egy beépített ügynök. Sajnálom, de kívül kell önöket tartanom. Angleton sohasem találta meg retteget kémjét, de olyan állapotban hagyta a CIA-t, hogy az ellenállt minden hasonló jellegű keresésnek. Így a valódi vakond éveken keresztül háborítatlanul tevékenykedhetett. Közreműködött Konrád Antal, Várkonyi András, Horkai János, Horányi László, Melis Gábor. Magyar szöveg Motuna Zsuzsa, szakértő Sárhidai Gyula, szerkesztő Tordai Péter, hangmérnök Sugár István, gyártásvezető Balázs Krisztina, szinkronrendező Győrvári Judit. A magyar változat a Premier International megbízásából a Sington stúdióban készült. Producer Csaba László. Forgalmazza a Premier International.